This one by Mattingly. Oh, hang on to the roof. Goodbye, home run. Don Mattingly. Swung on and hit in the air to deep right. That ball is high. It is far. It is gone. Bernie goes boom. He hits a 3-run home run to right field with 2 out in the 8th. A 3-run dinger. And the Yankees take an 8-5 lead. Burn, baby, burn. Swung on a drill deep to right field. There it goes. See ya. Into the upper deck. David Justice with a 3-run home run. And the Yankees have come all the way back. They lead 6-4. Get your tokens ready. You might be boarding the subway. Oh, what a big home run for David Justice. They're going to wave him around. The throw misses a cutoff man. Shot into the plate. Out of the plate. Derek Jeter with one of the most unbelievable plays you will ever see by a shortstop. They're chanting Paul O'Neill's name. Still 6 outs to go. Sean pops it up. He ran right into the Oh, what a catch! And what a Did you see that? play by Jorge Posada with his bare hand. That was unbelievable. Baseball. Figgins backed him off. They got tangled up. Jorge Posada dropped his glove and he made a catch barehanded. I've never seen that before. Swisher skies one into center. Back at the wall. This ball is off the wall. 1 run scores. It'll be Nunez. Jeter right behind him. And with that, the Yankees have taken the lead. Down 9-0. They lead it in the 8th, 10-9. Judge hits one to center field and deep. Going back, Kiermaier, turning, looking, see ya! A monster home run! Back-to-back home runs by the Baby Bombers in their first big league at-bats. Can you believe it? There's a drive into left center field. Sanchez is watching. This ball's flying. 3-run blast out of Fenway Park, all the way out. Rivera sets and deals. Strike 3, ball game over. Yankees win, and it's perfect because the greatest closer in history now has the most saves in history. First at bat of the game. There's a fly ball deep to left. It's on its way. There it goes, and the Yankees are going to the World Series. Aaron Boone has hit a home run. The Yankees go to the World Series for the 39th time in their remarkable history. Aaron Boone down the left field line. They are waiting for him at home plate, and now he dives into the snow. The Yankees win it 6-5. Ball game over. American League Championship Series over. Yankees win. Yankees win! Sziasztok, ez itt a New York Yankees Hungary és a Yankee Háza podcastje. A mikrofonnál DS. Mike. És B. Sziasztok. De Nagyon rég sok volt. szeretettel üdvözlünk mindenkit. Most már teljes létszámban, mint ahogy azt ígértem is legutóbb. Kicsit felelőtlenül, de nem baj. 106. adás, ugye az előző az egy rövidebb volt, ez a szezonbeharangozó még a Houston széria előtt, és azóta már elég sok víz lefolyt a Hudsonon. Ajánlások, kinek ajánljátok a mait? Kezdjétek. Kezdjem én? Kezdjétek, ti hangotok mélyebb. Jó, én a Catch blogot hívtam egy kicsit segítségül, képzeld el, Mike. Erre nem számítottam. Ugyanis emlékeztem, hogy te a fantasy bajnokságok történetéről írtál, és szeretném ezt az alkalmat megadni, hogy Daniel Okrentnek, aki a fantasy baseball egyik kitalálója, neki ajánljam, ugyanis lement egy hétvége, és már a plafonon vagyok teljesen, úgyhogy azt neked DS szerintem meséltem, hogy a második körös draft pickem a draft utáni napon szenvedett vállsérülést, megműtötték, lehet egész évben nem játszik. Cubsból behúztam a Justin Steele-t, ugye az ászt, az első startján meghúzódott a combhajlítója, úgyhogy egész áprilisra kuka. Jaj!
egy hétvégén vagyunk túl, szóval nagyon örülök, hogy idén is beszálltam a Fantasy Ligát. Remélem, hogy ilyen kézből senkit nem húztál be. Ezek után. Gerrit nincs esetleg nálad? Nincs. Úgyhogy a Fantasy Baseball kitalálójának ajánlom, mert most rengeteg ideget megemésztettem. Ja, és tegnap a Giantsből van egy játékos, ami meg az első, vagy a második inningben bezuhant a dugoutba, ő is tönkrevágta a vállát, még várom, hogy... Beszart a dugoutba. Igen, úgyhogy ez egy remek hétvége volt. Hát gratulálok. Jó, igen, azt tudni kell ugye, hogy idén Mike nem indult a fantasy bajnokságban, csak Tebé, illetve ugye Joci meg Robi, akit mindig meg szoktunk említeni, Baltimore drukkerként, illetve hazai baseball jeles személyiségeként. Majd, nem tudom, azt majd megbeszéljük, hogy mennyire szeretnéd nyomon követni a fantasy bajnokságodat így az adások végén. Ha jól megy, akkor beszámolok róla, ha nem mondok semmit, akkor szarul megy. Ennyi, ez kiváló taktikának tűnik. Én Juan Sotónak ajánlanám ezt a mait, aki bemutatkozott a Yankeesben most már élesben is, és hát egy eléggé pöpeckis szériát pattintott a Houston ellen, azt kell, hogy mondjam. Mike? Én pedig a Duke egyetemi kosárlabda csapatának ugyan nem sikerült győzni az NC State ellen, így kiesett a csapat az Elite 8-ben, ugye a rájátszás legjobb 8 csapatok között, viszont előtte, amit műveltek a rájátszásból, zseniális, például a Houston-t kiverték, akik az első kiemelt voltak, tehát hogy nagyon jó meccseket vívtak a srácok. Az NC State egy kicsit nagy falat volt, főleg, hogy a center is nagy falat, de én nekik ajánlom. Élmény volt figyelni, követni a meccsek eredményeit odáig legalábbis. Tegnap pont néztem ezt a NC State-t, de rettenet volt, amit a második fél időben csinált a Duke. Ne, ezt itt nem mondjuk ki, ezt így nem. De egyébként igazad van, tehát az első fél idő borzalmasan jó volt, a második fél idő viszont, hát... Ja, úgy teljesen mindegy szerintem, mert a Connecticutot idén meg fogja bárki fogni. Tehát... Hát amúgy azt a meccset is pont néztem most az Illinois ellen, és ott rohadt szar volt a Connecticut is, csak az Illinoisnak az volt a taktikája, hogy menjünk rá a 2 méter 20-as centerre, az majd lesz valami. A 12. blokk után is úgy volt, hogy majd lesz valami, és ugyanezt a taktikát követték, és így nem. Valami, nem tudom, de valami rohadt hosszú ideig pontot se dobtak a Connecticutnak, ők megköszönték szépen, hogy akkor mi elkezdjük, ha itt... Hát volt valami 30-0-ás run, azt hiszem. Ja, igen. Talán, tehát így brutális a Huskies idén, de hát így is van 20 valamennyivel nyertek. De hát minden meccsüket konkrétan ilyen nagy aránnyal nyerték eddig a March Madness-en. Igen, de ahogy kurva szarul dobtak az Illinois ellen ők is, csak a második fél időben ők úgy jöttek ki, hogy akkor elkezdünk játszani. Duke-nál egyébként a Wolfpack, ugye az NC State 2 cserejátékosra hozta le a meccset, míg a Blue Devilsnél volt 4 is, tehát az, hogy elfáradtak, az nem. Egyszerűen kifogyott a célzóvíz, viszont csapatként nagyon jól működött idén a Duke, tehát Filipovski, Proctor, McCain, Roach és Mitchell nagyon-nagyon jók voltak, és ez mellé nagyon jól ugrott be Young például a padról, vagy Stewart, úgyhogy csapatként nagyon jól funkcionáltak. Hát a végére egy kicsit kipukkadt ez már, de fényes jövő áll szerintem az új edző előtt egyébként. És a új edző, ugye második szezonja volt ez már, Coach K után, de még azért mondhatjuk, hogy új edző. Sziasztok, ez itt a Duke Blue Devils Hungary. Jó van már, régóta a mikrofon közelben, ami mondjuk hazugság, de podcast közelben régen. No, és akkor nézzük, hogy mi történt eddig a Yankees házatáján az előző 4 napban. Kezdjük is akkor az Astros elleni szériával. Win, mehetünk tovább. De nagyon durva, tehát nem tudom, hogy ki számított, igen, hogy ti mire számítottatok. Én nem is tudom, én olyan 2-2
jó esetben 1-3 vagy söprés rossz esetben, de hát a csapat az nagyon-nagyon felülmúlta minden várakozásomat konkrétan, és nagyon-nagyon örülök, hogy így bekezdtünk. Na hát igen, tehát hogy minden várakozásunkat felülmúlta eddig ez a széria, vagy eddig ez a szezon az első szériával. Az első meccset 5-4-re sikerült behúzni az Astros ellen, Texasban. Cortez hamar 4 pontos hátrányba sodort minket, 2 inning alatt összejött a 4 run az Astrosnak, támadásban pedig szépen hoztuk a dupla játékot minden játékrészben. Aztán szépen zárkozni kezdtünk, Soto RBI szimplával, Rizzo hit by pitch-el és Volpe séta teli bázisoknál, majd Osvaldo Cabrera homerja már az egyenlítést jelentette. A győzelmet végül az új szerzeményeink szállították. Elvileg a húsvét van elvégre. Feltámadott a csapat is, igen. Szóval az újak szállították a győzelmet, Verdugo sackfly eredményezte a vezető pontot, a végén pedig Soto kidobott egy embert a hazai bázison. Azt láttam, az valami brutálisan epik volt, az zseniális volt. Ez nagyon-nagyon kemény volt, de az egész meccs egyébként ilyen hatalmas. Tehát én ugye nem tudtam sajnos nézni, csak a legvégére értem haza. De amire egyáltalán internet elé kerültem, akkor már 4 ponttal vezetett a Houston, vagy 3, vagy 4-1 volt, nem is tudom, lehet, hogy 4-1 volt. De hát ilyen Cortez az elsőben az valami egészen botrányosan kezdett, de utána egyébként már egészen összeszedte magát, és a utána lévő inningjei azok már teljesen jók voltak. De amikor így néztem, hogy az első, nem is tudom, 4 inningben volt 3 double play-ünk, én akkor úgy voltam vele, hogy akkor ezt a szezont én így el is engedném. Köszönöm szépen, ebből ennyi elég volt. De aztán a meccs második felére szerencsére megérkeztek az ütők is. Hát a Soto meg a végén az a home plate-nél az a play, az kegyetlen volt. Ez kinyilatkozta, mert valamelyik másik meccsen meg volt az a becsúszós elkapása, hogy úgy néz ki, hogy a védekezése miatt igazoltuk le. Igen. Igen, is még dobó mondtam. Igen. Jó poén volt. A második meccs az egy végül sima 7-1-es siker volt, viszont egészen a 7. játékrészig vezetett az Astros. Carlos Rodon kezdett, végül csak 1 pontot adott fel, hát nem dobott le 5 inninget, de azért így is szerintem Rodontól egy biztató start volt. Azt akartam mondani, az elején kérdezted, hogy mire számítottunk ebbe a szériába. Nem jutottam el addig, hogy a blogomra az AL Westről bármiféle beharangozót írjak, de az Astrosról biztos azt mondtam volna, hogy a bullpenjük az rohadt erős. És jó, hogy nem írtam le, mert most bebizonyítottuk, hogy egyelőre nem az. Ugyanis, ahogy mondtam, a 7. játék részig vezetett az Astros, aztán nagyon elkaptuk a bullpenjüket. Christian Javier ellen semmi esélyünk nem volt 6 inningen keresztül. Aztán utána 7 pontot pakoltunk be a bullpenről, a Soto 3 base hittel zárt, de Osvaldo Cabrera volt a meccs hőse, 5 ütéshez állásból 4 találat és 3 RBI került a neve mellé. Ahhoz képest, hogy milyen rossz volt tavasszal, ahhoz képest, hogy nagyon-nagyon felélett itt, amikor élesbe mentek a dolgok. De egyébként az egész szériára ez volt jellemző, hogy a kezdődobók ellen úgy el voltunk, és jó kívül az utolsó meccsen, és inkább a bullpen volt az, amit szétvertünk. Szerintem Javier, de nincs semmilyen statisztika, de én szerintem őt soha nem szoktuk megcsapni. Na, simán lehet. A Combine No-Hitternél is ő kezdett tavaly, de nem emlékszem, hogy ezt a csávot mi szétütöttük volna bármikor. Igen, hát Rodon meg ugye azért táncolt a veszéllyel mindegyik inningben, tehát pakolta az embereket bázisra rendesen, de valahogy mindig sikerült megoldania, vagy nagy strikeoutokkal, vagy a védelembe segített neki, de tény, hogy azért nem tudom, mentálisan elég erősnek nézett ki, tavalyhoz képest legalábbis, és ez mindenképp jó jel lehet a jövőre tekintve. Igazából a Sirius egyik kezdődobónknak sem volt egy álom, hogy a Corteznek is bizonyítani kell Rodonnak, és Stromannak első startján kimenni a Astros ellen, szóval úgy nézzük, akkor elég biztató. Szerintem teljesen egyedül tényleg Corteznek az első inning az, ami felejthető volt, a többiek, meg ő is utána szerintem kurva jól lehozták ezt a szériát, főleg az Astros ellen idegenben, azért az elég komoly fegyvertény.
De még mindig tehát még rajtuk is túltett a bullpen, akikről nem is tudott pontot hozni a 4 meccsen az Astros. És ha már mondtad Stroman-t, ugye a harmadik mérkőzés volt az ő debütálása a Yankeesben, 5-3-ra nyertünk, és egy újabb remek teljesítménnyel rukkolt elő az ütősorunk a bullpen ellen az Astrosnál. 7. és 8. játékrészben 4 pontot szereztünk, ismét Cabrera és Soto voltak a vezérek, egy home runnal, plusz Anthony Volpe is beköszönt egyel a 8-ban. Bemutatkozott Marcus Stroman, aki 6 inning alatt 3 pontot adott fel, de egyik sem volt kiérdemelt pont. Részben egyébként ő miatta is, mert ő is vétett védekezési hibát. De így viszont hozzájárult ahhoz, hogy az ERA az továbbra is 0-0-ás legyen. Ezt így kell csinálni. Igen, jó, kijátszotta a rendszert. És egyébként az egész szériára egyébként ez volt jellemző, hogy még a 7-1-es meccs sem mondható könnyű győzelemnek, szerintem egyik sem volt az, csak ott a végén eldurrantak az ütőink. De nagyon sokáig ugye a meccs első 2/3-ában, ahogy mondtad is, az is eléggé húzósnak volt mondható. Aztán a 4. meccs 4-3-as győzelemmel ért véget. Clark Schmidt is jól tartotta a frontot, a bullpenünk megint ellenállhatatlan volt, bár Holmes kicsi érdekessé tette azért a végét. Josh Haderről hoztuk a vezetőpontokat, természetesen Juan Sotónak köszönhetően, aki ismét 3 találattal zárt. John Berti egy RBI szimplával és egy kiváló védő megmozdulással mutatkozott be a csapatban. Igen, nagyon. És ezt ugye azt hozzá kell tenni, hogy a bullpen hiába volt szinte érinthetetlen, itt azért Schmidt pontjaiból 2-t Loaiziga adott föl. Tehát ugye Schmidt engedte bázisra az embereket, viszont Loaiziga meg nem tudta megcsinálni a maradék autokat, és róla hozták a 2 RBI találatot, de az meg nyilván Schmidtnek a statisztikájába rontott bele. Ettől függetlenül tényleg ezen kívül a bullpen az szinte tökéletes volt. Clay Holmes 3 mentéssel zárta ezt a szériát, ami egészen durva. Viszont ugye a 3-ból 1 volt, ami könnyűnek mondható talán. Az első meg a 4. meccs az azért ott lehetett izgulni, főleg itt tegnap a 4. mérkőzés az brutális volt a vége. Most eszembe jutott, hogy itt mondtam, hogy nagyon jó kis Astros széria mindegyik kezdődobónknak. Ugye megyünk a Diamondbackshez, és azt gondolt, hogy akkor Louis Hill ennyi kihagyott idő után tessék tiéd a szériát. Az is egy jó kis feladat lesz. Hát ja, így, hogy így van a versenynaptárunk, hogy itt nem volt pihenőnap, meg semmi. Igazából így várható volt, hogy megy tovább a rotáció szerintem. Hát, teher alatt nő a pálma, ahogy mondani szokták. És akkor utána meg megyünk tovább, gondolom, az 5-ös rotációban, nem? Tehát a második meccsen akkor lesz Cortez, harmadikon meg Rodon. Gyanítom, de a Yankees Hungary kim van a pitching. Jaj, még nem néztem meg, de én sem. Mint kiderült. Ja, de azt tudom, hogy Stroman kapta a hazai opening date, vagy hazai szezonnyitót. Uh-huh. Szóval gondolom, hogy akkor megy tovább ugyanúgy Cortezzel és Rodonnal majd. Igen. 3 meccs Diamondbacks, aztán egy szünnap, ugye utazunk haza, Blue Jays a hét végén. Ja. Már ránk. És ugye hoztunk egy új hírt is, DS itt a szezon behangozóban már lelőtt egy pár friss hírt, de tegnap előtt derült ki, hogy elhoztunk egy dobót a Chicago White Soxból, Jake Cousinst, és némi készpénzt adunk érte cserébe. Ugye ezt mindig úgy írják, hogy cash considerations, és ezzel elkezdtem gondolkozni, hogy ez tényleg készpénzbe valaki oda megy White Soxba kasszába, hogy hoztam Cousinsért a pénzt. Hát tudod, hogy egyik kiszáll az autóból, a másik meg csak beteszi a bőröndöt, vagy a Tesco-szétra. Ez szerintem egy nagyon régről megmaradt kifejezésen nehezen hiszem, hogy bármiféle készpénzmozgás van itt a felek között. Igen, valószínűleg csak a tradíció miatt hívják így ezt meg. És hát ő valószínűleg, bocsánat, cseredobó elvileg, úgyhogy valószínűleg ez a Scranton Shuttle-nek a tagja lesz. Igen, és ha már Scranton Shuttle, akkor elkezdődött ugye
elkezdődött a minor ligás küzdelmek közül a triplás csapatunknak is a szezonja. Scranton Wilkes-Barre Rail Riders a Buffalo Bisonsszal csapott össze az első szériában, és 2-1-re behúzták a szériát. Most nem néztem meg a versenynaptárt, megmondom őszintén, kicsit az is újdonság volt, hogy már ott elkezdődött a szezon. Hogy van most úgy, mint eddig, hogy 6 meccses szériák vannak? Aha, igen, akkor ugye csak ez Nem, ez a nyitó széria, ez csak ez a péntek, szombat, vasárnap volt. Ugye ma hétfőn az elvileg mindenkinek szűnnap, és akkor a Syracuse Metszel kezdünk egy 6 meccsest kedden. Ez a Bison elleni, ez csak egy ilyen lemelegítő 3 meccses volt. Aha. Tehát akkor az első szériát behúzta a Rail Riders 2-1-re. Nyitó napon nagy tűzijátékot rendezett mind a két csapat, 12-9 lett a végeredmény a Scranton javára, és volt összesen 24 base hit a mérkőzésen. Greg Allen, akit valószínűleg fogunk látni majd eleget a nagy csapatnál is, Everson Pereira és José Rojas is hazafutást vágott, kettes védő Caleb Durbin és a catcher Carlos Narvaez pedig elért 3-3 RBI-t fejenként, de Brandon Lockridge is szép meccset hozott, ő 3-ból 1 találattal zárt, 2 pontszerzés, 2 RBI, 2 séta és 2 lopott bázis. Pedig lehetett volna egyébként előzetesek alapján nagy dobópárba is, mivel 2 nagy ígéret kezdett, nálunk Will Warren, az ellenfélnél pedig Ricky Tiedemann, de ezúttal az ütősorok domináltak. Bocsi, a Lockridge-ről eszembe jutott a Ron Baker quadruple double. Igen, most ahogy olvastam fel a statisztikákat, igen, én is. Franco ezúttal. Még azt akarom hozzátenni, hogy a Ricky Tiedemann írogatták, hogy a Blue Jaysnek lehet az 5. számú dobója ugye a nyitó napon, de végül leküldték AAA-be, de valószínűleg látni fogjuk a Blue Jays-ben őt idén, úgyhogy azt hiszem, róla csak 1 pontot hoztunk, meg kevés inninget hozott, de azért elkaptuk őt is, ez egy jó jel. Rojászról és Lockridge-ről fogunk még beszélni, hiszen a második meccsen is szóhoz jutottak. 4-3-ra nyertek a Rail Riders. Rojas 2 RBI-t érő duplát vágott, Lockridge a 9. inningben cserefutóként beállva ellopta a 2-est, majd Kevin Smith, nem az a Kevin Smith, szimplájából hazaért. Ez volt a győztes pont. A dombon Cody Potit hozott le 4 pontmentes inninget, és kiosztott 5 K-t, úgyhogy szerintem Potitről is fogunk még azért hallani, ha más nem a neve miatt. Andy Petitnek a eltitkolt öccse. Potato lett volna, csak Potit lett volna. Még a szezon előtt, amikor ugye ide került, akkor még szerintem pont B mondta is valamelyik podcastben ezt a Twitteren megjelenő poént, hogy Andy Petittel összehozták ugye a nevét. Nem úgy. Ja, igen, valaki írta kommentbe, vagy Twitteren, hogy milyen jó, hogy ezt a családi tradíciót visszük, hogy Andy Pettit után rokonát is leigazolt. És tegnap lejátszott ugye a Rail Riders a szériazárót, de ott a Bisons nyert 4-3-ra. Lockridge itt is 2 találattal és egy RBI-jal zárt, és egy újabb ellopott bázissal. Úgyhogy 3 meccsen 4 stolen base, de Caleb Durbin is szerzett egy RBI-t és 2 sétát is. És megnéztem, Lockridge már 27 éves, úgyhogy nem akkora prospekt, de talán idén elkerülhet, hogyha lesz outfielden valami hely. Egyébként ami a nagy csapatnál tetszett, az a kémia az a külső védőknél az outfielden. Ez így a hangulata, hogy hype-olják egymást, ez nekem nagyon tetszett egyébként az első szériában. Igen, meg hát úgy néz ki, hogy rendben van most hirtelen akartam mondani, nem kispad, hanem az öltözői hangulat. Úgy néz ki, hogy a Soto is, meg Verdugo is jót tettek a csapategységnek. Meg Stroman most valami ízét, azt jól láttam, mert csak valami Insta-sztorit láttam hirtelen talán Torres-től, hogy Stroman meglepett egy csomó játékost valami Rolex-szel talán? Vagy legalábbis mintha valami ilyesmi lett volna, mert ott csak annyit láttam, hogy többen is tartják a karjukat, és akkor mindenki nagyon puccos óra van, és Stroman volt betegelve konkrétan csak.
de csak átszaladtam rajta, de simán kinézem belőle, hogy ilyen kezdő meglepetésként meglepte a csapattársak egy részét, vagy nem tudom, hogy hányat órával. Én egy napos szerződést kérnek szépen. Igen, ezt akartam én is mondani, megéri játékosnak venni már csak emiatt. Kíváncsi vagyok, hogy Bertie kapott-e. És akkor vannak még MLB híreink is, ebből is mindössze 3 darab, ebből 2 a csoportriválisainkkal fog foglalkozni, hogy kik hogy kezdték a szezont. Kezdjük is hát valószínűleg a legdurvább idei riválisunkkal majd a csoport elsőségért, a Baltimore Orioles. Széria első 2 meccsén tönkreverte az LA Angels-t, az elsőn 11, a másodikon 13 pontot szereztek, de a söprés nem jött össze, mert a harmadik mérkőzést az Angels behúzta 4-1-re végül. De elég rémisztő volt itt ez az első 2 meccsen a Baltimore-i támadósor. Durva. Aztán divízióban rangadót játszottak, és Toronto Blue Jays és Tampa Bay Rays egy 4 meccses szériát játszott egymás ellen, és hát ez döntetlennel zárult, 2-2 lett, de a Boston Red Sox is idegenben jó hazixelt, a Seattle Mariners szemben ők is 2-2-t játszottak. Úgyhogy többiek kicsit botlotoznak, a Baltimore az kevésbé. Mi egyelőre visszük azt a bizonyos fákját előre. Hát a Toronto-Tampa párharcon konkrétan számunkra ez lehetett a legjobb, ami történhetett, igen, hogy 2-2-vel zárnak. Red Sox-ra kíváncsi leszek majd idén egyébként, mert őket ugye nagyon lehúzták, de hát én simán bele tudom látni azt, hogy fognak menni egy nagyot. Na majd mindjárt Pekota. Ja, ezt akartam is mondani, mindjárt tippelünk, úgyhogy meglátjuk, hogy ki mit mond a Red Sox. Ugye az NL East volt még, ami nagyon érdekes kis párharcra kezdődött, ott egyből Braves és a Phillies összecsaptak. A Braves vitte a szériát 2-1-re, a Mets beleszaladt egy szép kis söprésbe a Brewers ellen, Severinót elég szépen szétcsapták. Hát meg ott volt vihar a Billyben is, nem is egyszer. Igen, ugye a Rhys Hoskins a Philliesbe volt. Igen. Megszerettette magát ott a Queensiekkel. Ja. A Brewers vitte mind a 3 meccset, és volt még egy söprés a hétvégén, a Pittsburgh Pirates a Marlins ellen nyert meg mind a 4 mérkőzést. Jól emlékszem, 2 hosszabbításban. Ez nekem kicsit meglepő volt egyébként, és nem azért, mert hogy a Pittsburghet nem gondoltam volna alkalmasnak rá, vagy képesnek rá, hanem inkább az, hogy a Marlins nem gondoltam, hogy ennyire kutyaütő lesz. Hát igen, de mondjuk ez a 2 hosszabbításos, ez akár máshogy is lehetett volna. Volna. Pirates ott lesz a World Series-ben, most hallottátok először. Várjál, be is írom, akkor a tippeit. Ne, játszunk ilyet, nem játszunk. De tényleg a JT Brubaker cserét meg felírhatjuk a Pirates csere történetek közé. Igen. Hát meg Germán ugye oda ment. Ja, igen. Domingo, csak ő nem cserekként, hanem szabadügynökként. Meg Chapman is ott van. Komolyan? Aha, Chapman is oda kerül. Egy évre elég volt. Oda folyik le a csatorna. Úgyhogy ha játszunk velük, akkor legalább Chapmanről tudunk ütni majd. Ellenünk tuti, hogy élete formájában dobna. Nyomatná 106 mérföldes. Paris legenda, erről is Chapman. No, és akkor nézzük is a tippjátékot. Ugye utóbbi, nem is tudom, 2-3 évben, vagy 3-4 évben elkezdtük ezt, hogy mondjuk azóta megy a podcast, mindegy. Jó felvezetés. Igen, szerintem csináljuk úgy, hogy megtippeljük az aktuálisat, és akkor rögtön mondjátok a Pekotát rá. Szerintem először tippeljük meg a csapatokat, és akkor utána mehet a Pekota majd így egyben, és akkor utána a játékosokra arra meg úgyse úgy gondoltam. Ugyanezt el is jó, azt hittem, hogy úgy értetted, hogy a csoportonként, és akkor utána egyből nézzük meg. Nem. Jó, akkor először nézzük azt, hogy melyik csoportot szerintetek ki fogja nyerni. Igen. American League keleti csoport.
Jó, hát azt na. Jó, a B hajlamos renitenskedni, azt tudjuk. Én betippeltem a Yankees-t, mint minden Yankees évben. én is. Nem akarok kilógni a sorból, bár fázok az Orioles-tól, de szerintem az a csapat ez az idén jó lesz. Azt tudom, hogy a Pekota az Orioles-t azt nagyon lehúzta még a szezon előtt. Ők valami, nem is tudom, 80-valahány győzelmet mondtak. Várjál, csak a Baltimore-nak. Kérem én azt a Pekota listát, mindenből az ellenkezőjét mondom, mert akkor az összejön. Na, ez gyors bemondom. Most a Pekota szerint mi nyerünk 90 győzelemmel, aztán Tampa 89-el kerekítve, Toronto 88, és hát 87 félre rakja a Baltimore, szóval negyedik a csoportban legit, a Baltimore. De úgy érzem, befolyásolni akarsz engem. Ja, nem, a Pekota óriási hülyeségeket szokott tippelni. Emlékszem, valamelyik évben az Atlantát rakták ilyen nem playoff helyre, és nem abban az évben lettek bajnokok. Én az első évben még komolyan vettem a Pekotát, mondjuk. De... No, AL Central. Vagy hogy? Jó, akkor kezdem én, jó, és akkor mindegyiket mondom én, hogy én mit tippeltem. Én a Minnesota Twins-t mondanám. Mike, te vagy a második. Nem hallod a fogaskereket? Én bemondom a Guardians-t. Tuti megbánom. Én a Detroit Tigers-t mondom. Rohadtul vacilálok, hogy melyik csapat legyen. Igazából nagyjából dobokból mindenki jó, ebből 3-ból az ütős sort annyira nem vágom. Ha még Tito Franco lenne a Guardians vezető, akkor lehet őket tippelném, de én most Tigers-t mondom. Nem akarom a Twins, mert ez az idei csapatuk annyira nem tetszik. Nekem egyik se tetszik, de... Nem, tavaly simának éreztem a Minnesota-t. Pedig te az ikreket szereted. Ja, úgyhogy én Tigers-t mondom. Oké, felírva. American League nyugati csoport. Én ott, jó, nyilván egy kicsit befolyásolt most ez a széria is, meg az, hogy a Houstonnak a kezdődobóiból 4 le van sérülve hosszabb, rövidebb ideig. Én bemondanám a Texast. Én is a Texast mondom. Ja, egyetértek. Annyit nyert a Houston, legyen a Texas, izguljanak egy kicsit. Jó, tavaly se sokon múlt egyébként. No, és akkor az American League Wildcard 3 helyezettje, én sorrendben a Houstont, a Baltimore-t és a Seattle-t mondtam. Meg? Baltimore az első. Másodikra én bemondom a Tampát. És harmadikra a Houstont. Imádok wildcardot tippelni. Szinte lehetetlen. B-be mondja a Guardians, Twins, White Sox, Royals, Angels 3. Athletics, Royals, White Sox. Írtad, jegyezted? Tedd el humorosban. Ja, jó. Rögtök a végén majd. És tényleg bejönne az áram. Fú. Hát ugye a Rangers mondtam élvezte, de azt mondom, hogy akkor a Houston az egyik wildcard, az Orioles a másik wildcard, és egész biztos az AL Eastből lesz a harmadik wildcard, és hát a Tigers mellé meghúzok még egy váratlant, és azt mondom, hogy Boston Red Sox. Ne legyen tétje idén. Ez a Red Sox line-up, ez jó, bassza meg. Ez egy jó line-up. Mindig így indulnak neki tétje. Figyelj, így is tartoztok egymásnak vacsora meghívással szerintem még évekkel ezelőttről. Nem, én valami olyasmire gondoltam, hogyha valamelyik kötök nyer meghív egy kajára, ha én nyerek, meghívtok egy-egy kajára. Szerintem én ezt kihagynám, köszönöm szépen. Nagyon kedves. Bár ez most nagyon bold prediction, mert a rotációk annyira nem jó. Toronto, Tampa összességében lehet, hogy jobb, de azt mondom, a Red Sox be fog csúszni. Talán nagyon egy-egy winnen fog múlni, és szerintem
meg lesz a Red Soxnak. Ja, hát valószínűleg szoros lesz egyébként a vége. Aztán meglátjuk majd, minden esetre ezek akkor fölírva, és akkor ugorjunk át a National League-re. Keleti vagy DS. Atlanta, egyértelmű. És ha nincs meg a 100 győzelem. Akkor a Mets. Mike? Ja, Atlanta. Ja. Ja, Atlantát tippelem én is. Egyetértés. NL Central. Én itt azt mondom, hogy Cincinnati Reds. Hiába a Pirates-nek az erős szezonkezdés, meg a Cubs-nak a fölturbózott csapat. De én azt mondom, hogy Reds. Mike vajon kit mond? A Redset már csak azért sem, a Pirates-ben nem hiszek. Kettő között vacilálok, de haza fogok beszélni egy kicsit Chicago Cubs. Megyek veled, Mike, én is a Cubs-ot tippelem. Ez az centrális jó kis pofoszkodás lesz, de szerintem a Cubs lesz a győztes a végén. NL West, hát én oda. Nem húztam Rockies. meg a váratlant. Hát Los Angeles. Szerintem mindhármunknál így lesz. Ekkora költekezéssel ennyi milliárd dollárra, ezt nem akarom elhinni, hogy nem húzzák be a csoportot. Legalább a csoportot. Be kell csukni a boltot, hanem a Dodgers-t ezen elveszte. Én is őket tippelem. Ja. És Mookie Betts lesz az MVP-t. Na és akkor most jön a számomra legkalandosabb része az egésznek. A National League Wildcard 3 helye. Én ide vaciláltam a Cubson, de végül is a Cubs nem írtam be helyette a Brewers-t. Tehát egy Milwaukee. Az Arizona tavalyi teljesítménye, illetve ez, hogy most behúzták Montgomeryt a végén, az off-season végén, ez engem egy picit úgy feléjük billentett, és a Giants helyett őket írtam be második wildcardnak, és hát Eastből kellett valaki, és úgy gondolkodtam, hogy a Phillies lesz a harmadik. Tehát nálam egy Milwaukee, Arizona és Philadelphia 3-as. Phillyt és a D-backs-et én is odaírom. Melyiket, bocsánat? Phillies-t és a D-backs-et. Utálok mindenkit. Nem tudom. Mondd a Metszet akkor. Rockies. Nem, akkor tartom én is ezt, hogy minden csoportból egy legyen. És legyen a Pirates, nézzük meg. Nem vettek meg ezzel a szezonkezdéssel, de egy utolsó wildcard helyett még odaadok nekik a tippelésbe. Egyébként majd ez a Pittsburghi söprés, ez akkor kerül perspektívába igazán, amikor a második hazai szériánk pont a Marlins ellen lesz, majd amikor a Yankee stadionban a Marlins 3-ból 2-t megnyer. akkor majd így pislogunk, hogy mi a fasz történik. Itt is mondjuk sorrendet, mert az előzőnél mi mondtunk. Én is, nekem a Milwaukee, Arizona, Philadelphia. Akkor D-backs, Phillies és Pirates. Hát én elsőnek a Phillies-t mondom. Tisztán emlékszem, hogy az elmúlt 2 évben nem tippeltem őket rájátszásba, és volt egy World Series-ük, meg egy NLCS-ük, úgyhogy én ki nem hagyom őket. Phillies D-backs, ez egyértelmű, és itt nagyon vacilálok a Reds meg a Padres között egyébként. Még a Padres az nálam is egyébként. Padres-on én is gondolkodtam. 1-2 munkanap múlva válaszolok a harmadikra. Ki legyen? Padres. San Diego. Jó! Oké, és akkor ezek megvannak. És ugye volt tavaly egy ilyen, hogy 100 győzelmet eléri-e valaki. Mert ezek után a Mets. Én bemondom a Yankees-t, mosom kezeimet. 4 már megvan, 96 kell már csak. Ez az egyet?
National League-ben még gondolkodom egyébként, de nem tudom, Dodgers még akkor hozzáírnám. Bennük látom az erőt, hát a NL Centralból szerintem meg az AL Centralból senki közelében nem lesz. Még a Texas-Houston pároson még gondolkodom, de talán nem. Én most ezt Yankees-Dodgers, ezt a kettőt mondanám. Előtted, mert én is a két nagyot. Bár a D-backs elbizonytalanít. De nem maradok az eredeti gondolatmenetemnél, Yankees és Dodgers. Hát én azt mondom, hogy Dodgers, Braves és Texas Rangers. Ja. Mi 3-at is. 98 győzelemmel zárunk majd, úgyhogy nem lesz meg a 100 nekünk. De Ezt még beírom akkor. 16 playoff win. Annyi kell, ugye? Igen. Nem, már jár már wildcard. Nem. Nem már wildcard, de nem jár. Mi? Mit tudom én? Az összes többi győzelem a playoffba fog menni. Én a Yankeesnek betippelek egy 103-at. Konkretizálni kéne? Hát csak, hogy a Yankeesnek mennyi lesz a végén. 102. Jó, na és akkor hallgassuk meg, hogy B-től, hogy a Pekota mit mondott. Melyik csoport hogy fog állni majd a szezon végén. Igen, ugye az élisztet mondtam az előbb, nekünk mondja 90 győzelemmel. AL Centralban a Twinsnek tippelnek 88-at, majd többet, mint a Torontónak, meg 88,3, a Torontónak meg 88,1, az erős. 85-öt felfelé kerekítek a Clevelandnek, 77-öt Detroitnak, 71 Kansas City és 67 győzelem a White Soxnak. Az AL Westnél Astros győzelmet mond a Pekota 91 winnel, Texas Rangersnek 86-ot, kevesebbet, mint a Twinsnek. Az igen. Kicsit fals információnak tűnik nekem. Seattle 83, LA Angels 73 és 66 győzelem az Oaklandnek. Tehát a Pekota szerint azt mondja, hogy Yankees, Twins, Astros, Tampa Bay Rays, Toronto és Baltimore a wildcard. Ez kemény lenne. Szerintük a AL Eastből 4 ott lenne. Igen, szerintük a Rangers nem lesz rájátszásban. Így egy bajnoki cím után. Bátor. Montgomery elvesztését ezek szerint úgy érzik, hogy kulcs. Igen, az egy rohadt erős pont, hogy ne teljesítsen jól egy csapat. Ugye, Cashman? Az NL Eastbe természetesen az Atlantát tippelik 97 győzelemmel, aztán Phillies 84, Mets 82, Miami 75, Washington 62, NL Central Pekota szerint a Cubsé lesz 83 győzelemmel, de 82-t tippelnek a Cardinalsnak, 81-et a Cincinnati-nek, 79-et a Milwaukee-nak, 75-öt a Piratesnak, az NL West az természetesen Dodgers 98 győzelemmel, Arizona 90 győzelem, San Francisco Giants 82, és szintén 82 a San Diego-nak. Itt ez úgy jön ki, hogy fölfelé kerekítettem 81,9-et írnak a Giantsnek, 81,6-ot a Padresnak, és 60 győzelem, tehát az egész MLB legrosszabb csapata a Rockies lesz a Pekota szerint. Tehát akkor az ő előrejelzésük azt mondja, hogy az NL rájátszás úgy fog kinézni, hogy Braves, Cubs, Dodgers, Diamondbacks, Phillies és San Francisco Giants. És a Mets nagyon nagy harcban lesz a Giants-el a harmadik rájátszásért. Hát az 50%-ért. Úgyhogy, hát mondjuk igen, a csoportgyőzteseket azért nyilván nehéz, de ez sok csoportban elég egyértelmű. De igen, hát wildcardot tippelni, ez meg nem véletlenül hívják wildcardnak. Igen, és hát ugye eddig akik nagyon jól kezdték a szezont itt az első szériákat tekintve, Yankees 4-0, Tigers 3-0, Guardians 3-1.
Pittsburgh Pirates 4-0, Milwaukee 3-0, és az Arizona 3-1-jel. Ugye a Dodgers 4-2-vel áll, de ők a San Diego-val játszottak Koreában 2 meccset még egy héttel a többi csapat előtt. De jelenleg ezek a csapatok, akik egész jól kezdtek. De számomra a legszebb egyébként a Yankees 4-0-on kívül az a Houston 0-4. Az gyönyörű. Jó, és akkor gyorsan ugorjunk is át a tippjátékon belül a Yankees játékosoknak a statisztikai tippeléseire. Ki fogja szerintetek ütni, és most itt akkor variáljuk át a sorrendet egy picit, ki fogja ütni a legtöbb hazafutást a Yankeesben idén? Kezdjem én ezeket a tippeket? Gondolod, akkor kezdheted, igen. Akkor fordítsuk meg, Mike, te vagy a középsőd is, úgyis? Mivel gondolom, te vagy a hús a szendvicsben. Ezt a témát engedjük el most azon. Mivel nem tudom, úgy keltem föl ma, hogy renitens leszek a tippjátékból, és gondolom mindenki Judge-ot tippel, úgyhogy én azt mondom, hogy Juan Soto, és 43 home run. Judge-nak 42 lesz, úgyhogy ez... Mike? Én is Sotóra gondoltam. Hoppá. de tényleg, tehát, hogy... B változtatsz akkor Stantonra? Visszahozza Donaldsont. Nem, Soto és 45. Hát én azt mondom, hogy Judge. Maradunk a kapitánynál. Judge, és legyen 53. Úgyhogy ugye az első 4 meccsen nem jutott egyet sem. Következő, legtöbb RBI. Hát az viszont Judge lesz, azt mondom, hogy 112-vel. Olyan vagyok, mint Indiana Jones, követtem a törpét, kicsit. Aaron Judge 120. Aaron Judge is 120. Én azt mondom, hogy Giancarlo Stanton Judge mögül, és legyen mondjuk 127. Legtöbb pontszerzés. Na most vagyok bajban, mert Kleibert akarom tippelni, de az azt jelenti, hogy akkor őt sokszor behozza Soto, akinek sok home runt is mondok, tehát akkor elvileg sok RBI-jának kéne is lenni, de fuck logic, Gleyber Torres, és legyen 104. Igen? Majd nem tudom. Soto sokat sétál, úgyhogy Judge hozza be majd Torres, és akkor majd így. Mike? Nagyon erősen gondolkodom. Én Rizzot mondom, és 100-szal. Jó, mert ez az egyetlen, amit előre leírtam, én Sotót mondtam 100-szal. Szóval nekem is a kerek 100. De figyelj, legyenek volt versenyben, én azt mondom, Torres mögött a másodika. az egy jó szezon lenne. Jó, számomra mindig legkalandosabb a legjobb ütő átlag. Na nézzük. Ki az, aki képes nálunk jó ütő átlaggal ütni? Ezért nagyon öreg após volt, amikor kinyitja az újságot, ez a szemüveg. Én nyálazom a kezem, és lapot. De azt mondom, hogy Judge, és 298. Én ide Torrest mondom, nem.
Hülye vagyok, nem tudom. Hát tavaly ő volt a legjobb ütőnk, azt hiszem. 273-mal. De azért idén szeretném, hogy Radat közelben legyen a legjobb. Úgyhogy ide viszont kit mondtam hitre? Hit nem volt hit. Pontszerzés volt Rizzo. Szó. Akkor Judge 300. Én itt is nagyot merek álmodni. Soto 325. Soto 325-tel. És de miért tesztek logikát? Ezt gondolhatod, mennyi van benne. Jó, és akkor a legtöbb lopott bázis. Hát, az legyen Anthony Volpi. Mennyi legyen? 27. Követlek, kicsi. Óvakodj a törpét. Én 30-at mondok. Én meg 33-at. De ezt is azelőtt beírtam, hogy B mondta volna. Jó, Volpiban megegyeztünk akkor. Annyi csak, hogy nem tudom, Sotónak fura volt, hogy nem volt lopott bázisa, így, hogy ennyiszer bázisra került az első 4 meccsen. Az egy picit hiányzott, de szerencsére nem volt rá szükség. Na és akkor most jön a kalandosabb része, még a kalandos részen belül is a kalandosabb résznek, mert a dobók közül ugye a győzelmek, strikeoutok és ledobott inningek száma, na de az a csavar benne ugye, hogy Gerrit Cole sérülten kezdi a szezont. Mikor térhet vissza? 1-2 hónapot mondtak, ugye? Igen, hát ilyen nyár. Nyár eleje, június. Mondjuk ez számítani fog bármit? Hogy igen, az a baj, hogy győzelmek számában még így is lehet, hogy ő lesz a befutó. No, igen, tehát ugye eddig Nestor, Cortez, Clark, Schmidt, Rodon és Stroman is győztes meccsel kezdtek, de a győzelmet az csak és kizárólag Stroman kapta ezek közül, ugye cseredobók kapták a többit. Szerintetek ki fog a legtöbb győzelemmel végezni? Én azt mondom, hogy Stroman, most az egy győzelemtől függetlenül is, és szerintem 17-tel zár. Én bemondom Colt, viszont 12-vel. Colt 12, én azt mondom Carlos Rodon 15. Stromannek szerintem a szezon eleje az jó fog sikerülni, de utána a szezon második felére el fog ereszteni szerintem. Legtöbb strikeout. Ki tud strikeoutot dobni a többiek közül? Én kezdem akkor, jó? Mert akkora volt tavaly is különbség, hogy én idénre is bemondom Colt. És akkor legyen egy 180. Tavaly 222 volt, idén legyen 180. Sérülés miatt. Akkor te egy ilyen meg a Colt vársz vissza. Igen. Én meg a Rodont. Nagyon szép. Ha jó szezonja lesz, és tudnék rajzolni, akkor tényleg lehet ilyen szárnyas, óriás Rodont rajzolni. De én azt mondom, hogy Cortez, és legyen mondjuk 152. Én Carlos Rodont mondanám 200-zal. Kereken a Rodon. Rodonba indul, azt mondod? Hát én megadom neki az esélyt, igen. Jó, és akkor a legtöbb ledobott inning. Ugye hát azt gondolom, akik hallgatnak, mind tudják egyébként, de tavaly ezeket a statokat torony magasan Cole hozta, vagy Cole nyerte a csapaton belül mind a 3-at, de tényleg közelében nem volt senki. Most éppen ezért egy kis fűszert ad ennek az egésznek az, hogy ugye ő sérült. A legtöbb dobott. Igen? Azt mondom, hogy Loaiziga, de legyen Cortez,
több dobott inning. De várjál, van még Stroman is. Nem baj, Cortez 179. Én Strowmant mondom 180-nal. Már hogy Colt azt majd egy kicsit pihentetjük, és úgy fog nagyon sok kát összehozni, ugyebár. De nem fog annyi inninget dobni, úgyhogy Strowman 180. Én is Cortez mondanám, és remélem, hogy nem fog lesérülni, és mondanék neki hát maradok én is itt ezen a vonalon, akkor 181. Jó, akkor ütésben ki lesz a legpozitívabb, illetve a legnegatívabb meglepetés? Nyilván ugye ez sok mindenkire ráhúzható mindegyik, mind a kettő. Nyilván ezt ugye úgy szoktuk, hogy ez nem egy exakt dolog, hanem érzésre, hogy ki fog szerintetek majd egy ilyen nagyon feel good szezont összehozni, illetve ki az, akitől mondjuk többet várunk, és nem hozza azt, amire számítottunk tőle. Kezdem én negatívnak Stantont mondom, de nem azért, hogy nagyon olyan trágya szezonja lesz, mint mondjuk tavaly, de nem lesz ilyen 40 home run, 120 RBI-os szerintem. Én őt tudnám mondani, aki mondjuk meglepetés lenne, mert jó, igen, persze a Sotónak brutálisan fos szezonja van, vagy Judge-nak oké, tehát ezt így nem tartom annyira elképzelhetőnek. Úgyhogy ezt most csak úgy negatív, hogy a várakozásokat, aki szerintem nem fogja elérni, azt szerintem Stanton. Nem azt mondom, hogy annyira szar lesz, mint tavaly, de ezt én nem látom benne, hogy az a masszív force lesz majd, ami mondjuk 3 éve várjuk, vagy 4 éve, hogy az legyen. Pedig mennyit fogyott. Ja. Nem, egyébként az a durva, hogy tehát bármit csinálhat az ember, vannak olyan edbettjei, hogy konkrétan az arcomat le tudnám kaparni tőle. Ja. Mert olyanokra lenget, és ez nem változott most, a Houston ellen is volt, amikor tényleg hozott egy tök jó találatot, meg mit tudom én, meg most bázisokon is tök jól mozgott, és utána meg jött egy olyan edbet, hogy 4 dobásból 3 olyanra rászfingelt, hogy kb. Én nem is tudom, a halott nagymamám sem ütött volna rá konkrétan. Kegyetlen az ember, az meg. Igen, legpozitívabb. Most mondanám, hogy Soto, de tőle azt várom, amit nyújtott eddig a 4 meccsen. Igen, ezzel én is teljesen. Szóval pozitívabb. Nehéz ez. Azt mondom, hogy legyen Austin Wells. Hogy bazd. Akkor én Austin Wells. Nem azt mondom, hogy egy atomnagy szezonja lesz, meg ugye ő egy nagy nevű prospekt, tehát nem lenne meglepő, hogy jó számokat hozzá. Én szerintem egy tök jó kis 20 home run legalább lesz, vagy 70 RBI a neve mellett, és nem ő lesz a full-time catcher, ahogy látom, milyen fele-fele be fogják szerintem Trevinóval, de én azt mondom, hogy Wells. De mondhatod te is, tehát ezt igazából nem zárja ki. Jó, akkor pedig Wells. Igen, Mike, legpozitívabb és legnegatívabb ütő. Én ezen nagyon agyalok. Egyrészt ez az a 2 dolog, vagy ez az a része, ahol nem akarom ugyanazt mondani, mint egyik őtök. Igen, ezt próbáljuk meg úgy, hogy mindenki mást mondjon. Én csalódásnak fölírnám Judge-ot, de nem ugyanaz, mint B-nél Stanton, tehát nem azért, mert olyan nagyon szar lesz, hanem mert szerintem a számai egy kicsit visszább lesznek, mint tavaly. Ettől függetlenül védekezésben meg azt gondolom, hogy nagyon jó lesz. Tehát én most ütésben azt érzem, hogy idén valami, lehet, hogy ez az első széria, ez nekem nagyon befolyásol, vagy engem nagyon befolyásol, de én azt érzem, hogy ütésben idén egy kicsit gyengebb lesz. És a legpozitívabb Verdugo, mert nem várok tőle semmit. Tehát, hogy nem tudom hova rakni az embert. Tehát, hogy így nem is szimpatikus,
holott elismerem, hogy azért nem rossz játékos, de hogy így tényleg azért nem tudom hova rakni. És azt várom, hogy rám cáfoljon. Jó. Hogy egy dicséretet kiérdemeljen a nagy Mike-tól innen Magyarországról. Ez nagyon beképzett volt, ezt vágom majd, nem. Jó, nekem így, hogy akkor B kilőtte Wales-t, így én Anthony Volpit mondanám, aki szerintem még tavaly jó kis újon CV-hez képest is nagyon sokat fog fejlődni. Illetve legnegatívabbnak pedig én előre beírtam magamnak Verdugót, lehet, hogy csak azért, mert nem szimpatikus, de mondjuk eddig igazából azért tesz, hogy szimpatikus, tesz azért, hogy szimpatikusabb legyen, de valahogy úgy érzem, hogy ő statisztikailag nem fogja hozni azt, amit szeretnénk tőle. És akkor ugorjunk a dobókra. Dobóknál, akkor azt megkezdem én, jó? És akkor, ezt akartam mondani, hogy ezt kezdte. Főleg igen? Nagyon sok ember között vacilálok, ezért ha kilövitek, és egyszerűbb dolgom lett. Én a legpozitívabb nem maradnék ugyanazon a vonalon, mint a statisztikáknál. Én azt mondom, hogy Carlos Rodón össze fogja szedni magát nagyon erre a szezonra. A legnegatívabbnál én is több emberen vacilálok, és nem tudom, hogy ugye én szeretek ilyenkor pozitív meg negatívba is egyébként cseredobókat tenni, és egyébként Rodon mellett ilyen Hamilton lett volna még a másik jelöltem a pozitívra. Negatívra, én nem tudom, negatívra én bemondanám Marcus Stroman-t. És pont azért, mert hogy mondom, szerintem a szezon elején ő jó fog dobni, viszont a szezon második felére valószínűleg lejjebb fognak menni a statjai, és az rossz szájíz fog megmaradni majd így bennünk, hogy jaj, pedig milyen jó kezdett, de utána milyen szar lett. De ne legyen igazam természetesen. Mondjam én, vagy mondott te, Mike? Mondjad, én meg a negatívon gondolkodom. Jó. Most már szerintem mondtam, mikor leigazoltuk Strowman-t, hogy nagy szezont várok tőle, meg itt a sok wint is predestináltam neki, viszont pozitív meglepetésnek akkor nem rakom azért be, hogyha bukok, akkor ne bukjak akkorát. És én pozitív meglepetésnek Caleb Ferguson-t fogom mondani, a balos cseredobót, az egyiket, akit elhoztunk a Dodgersből, szerintem egy nagyon fontos setupman lesz. És cseredobótól nehéz ugye azért akkorát gurítani, ha csak nem closer, de valahogy egy tök jó érzésem van ezzel az emberrel kapcsolatban, hogy egy nagyon fontos szerepet fog játszani, és nagy meccseken ilyen nehéz helyzeteket fog megoldani, és évvégén úgy fogunk rá tekinteni, hogy ő egy királyigazolás volt, egy királypontja a bullpennek, úgyhogy én Caleb Ferguson mondanám. Azon is fölbozdulva, hogy nem tavaly ilyen Hamilton, de előtte meg Weizigát tippelted be, és mind a kettő bejött, úgyhogy próbálok felülni erre a vonatra. Én megpróbálom bevonzani Rodonnál ugyanezt. Negatívnak, hát nem tudom, kit mondjak. Holmeson gondolkodom, de egy jó closer nélkül nem lesz jó szezonunk. Ő nekem is jelölt volt egyébként. Úgyhogy én azt mondom, hogy Gerrit Cole, mert hogy sokat ki fog hagyni, és akkor visszatér is, hát nyilván nem fogja azt hozni, ami mondjuk az előző évi Cole volt, tehát tőle azért lesz negatív meglepetésen, ilyen kicsi átlagosabb szezonja lesz, ugye sérülés következtében, ami még mindig tök jó lesz, de hogy nem az, amit Cole-tól megszoktunk, és ez teljesen meg is vállalható egy hosszú kihagyás után, de igazából nem tudom, hogy kit mondjuk, mert Rodontól sem várok rossz szezont, Cortez-től is jó szezont várok, Strowman-tól is, hát Schmidtnek nem lenne annyira jó szezonja, nem lenne akkora meglepetés számomra, szóval én azt mondom, hogy Cole inkább ilyen átlagos szezon. Érdekes, én nála egyébként pont azt érzem az ellenkezőjét, hogy ő visszatér, és ilyen with a vengeance, tehát hogy így
így mindenkinek be akarja bizonyítani, meg mindenkit meg akar majd teljszínen. Ja. Azt hozzáteszem, ez a tippem csak az alapszakaszra vonatkozik. Playoffban mindenkit gyaláz majd Cole, és vezetésével nyerjék meg a World Series. Ámen. Mike? Félig ember, félig gép. Gerrit Cole példakép. Én őt teszem a legpozitívra, mert én azt várom tőle, hogy amit te is mondtad, hogy visszajön, és mindenkit meg akar majd szexuálni. Mike Cy Young szezont vár Cole-tól. Nem, azt, hogy Cy Young az a kiadás miatt nyilván nem, de én azt várom tőle, hogy pontosan azt hozza, amit tavaly, csak nem lesz Cy Young, mert nincs annyi idejem rá, hogy azt összehozza, de hogy úgy az a legjobb megfogalmazás, hogy úgy tér vissza, mint ami se történt volna. Én tőle ezt várom, és ezért tartom ezt a legpozitív, vagy ezért teszem őt a legpozitív, úgymond csalódás helyre. Negatív Mise, vagy csak olyan általános? Beütött a Mise bor, vagy mire gondolsz? A másik fele, az szerintem egy jó jel, hogy mindannyian bajba vagyunk a negatív dolgokkal, dobók terén. Ja, tavaly könnyebb volt, nem? Igen. Idén szívunk ezzel, hogy kitegyünk a negatív benyomás padjára. Az Astros széria előtt veszük fel, hogy lehet könnyebb lett volna. Nekem csak egy megérzési tipp, Louis Hill. Ő nem fog annyit hozzátenni a csapathoz. Én azt érzem. Hát most már első startján egyből meglátszik majd, hogy mit tudott áthozni a tavaszi formájából. Kíváncsiak leszünk rá. Jó, okés, és akkor az utolsó, amit tippelni szoktunk, az mindig ilyen extra, ilyen bónusz. Most azt találtuk ki, hogy Aaron Judge, Juan Soto és Giancarlo Stanton hárman együtt hány home run fognak összesen ütni? Azt kérném szépen megosztani még egyszer, hogy mennyit mondtunk. A legtöbb jó. És kiket? Te Sotót mondtad 45-tel. Igen. Tesítsük fel. B. Soto 43, én meg Judge 53. Jó. Ja, és én azt mondtam, hogy Judge meg 42. És hogy neked Judge 42, igen. Akkor Stanton csak 10 valamennyit dob. Vagy ő dob, üt. 85, akkor mondjuk Stanton üt 22-t, jó, akkor legyen 107. Jól mondom? Igen, 107. Jaj, gyerekek. Várjál, hol egy számológép? Mondjad te addig DS, mert én nagyon nagy alok. Jó, én ugye Judge-ot mondtam 53-mal, de ez a szokásos optimista tippelésem, és akkor legyen mondjuk... csináljuk így, hogy akkor ki mennyit, mert akkor azt úgy is írom be. Akkor Béta mondtál 42 Judge-ra, 43-at Sotóra, és 22-t? Igen. Most azon gondolkozok, hogy a Stantontól van egy 22 home-runos szezonunk, az negatív meglepetés, vagy ez azt mondjuk, hogy ez még vállalható ebben a Stanton formában? Jó, én akkor... Jó, én mondok egy Judge 53, Soto 34, Stanton 36-ot. És akkor az összesen 123, ha minden igaz. Ja, 123. Ha megnyered, akkor elviszlek a 123-as busszal. Pesterzsébetre. Ja, köszi. És visszafelé megjövünk a 99-essel Judge tiszteletére. Ja, tényleg. Mondtam Sotóra ugye 45-öt. Igen. Akkor én mondok Judge-ra 35-öt. És 28-at Stantonra 108. Jó. Jó. Akkor ezek megvannak.
Szokásos módon minden kedves hallgatót biztatnánk arra, hogy akármiben szeretne beszállni itt a tippjátékban, akár a játékosokra vonatkozóan, akár a csapatokra, nyugodtan kommentben meg tudjátok tenni. Akármelyik felületen igazából, és nagyon sok szeretettel várjuk az esetleges tippeket. Nem tudom, elmúlt években volt-e bármikor bárki, aki valamit is tippelt volna, de ettől függetlenül természetesen minden évben. Most is várjuk sok szeretettel a tippjeiteket. Kiröhögni csak egymást fogjuk. Így van. Én tippeltem már Angels-t rájátszásba, Mike Rockies-t, soha nem mond semmi hülyeséget, úgyhogy nem tudjuk kiröhögni, de... Minden más miatt röhögünk ki. Érzem, igen. Ja, hát ki kell játszani a Pekotát valahogy. Ja. No, akkor mára ennyivel készültünk igazából. Itt a tippjáték volt az első Houstoni szérián kívül ugye a központi része ennek, illetve jövőre vonatkozóan ugye próbálunk mi is most már rendszeresebben jelentkezni, a tavaszi edzőtábort azt egy picit mi is ellazultuk. Bocs, még annyit szúrnék közben, hogy a AA Low A az április 5-én kezdődik, tehát most péntek. Akkor következő adásban már az is szóba kerül majd. Mennyire részletes követésre lesz időnk, de igyekszünk, mert ugye azért egy-két név, akit érdemes figyelni. Így van, hát meg a szériákról úgy is be fogunk majd számolni mindig minden adásban, illetve majd akkor a fantasyról is, meg ugye hamarosan indul az NBA és az NHL rájátszás. Azt is figyelemmel fogjuk követni, illetve pár nap múlva NCAA Final Four. Ezekről majd valószínűleg mind lesz egyébként itt is szó az adásban, szépen lassan, ahogy eljutunk odáig. Mike elmondja, hogy hol vagyunk elérhetők. Anchor.fm, a Spotify-on, a Google Podcast-en, az Apple Podcast-en, podpad.hu-n, és igazából a YouTube-on is, oda kerül fel a végén, ott egy ilyen kép, videó formájában meghallgathatóak vagyunk, és mire ezt halljátok, valószínűleg már legkorábban kedd este van, úgyhogy köszönöm szépen a türelmet. Jó. Illetve amit ilyenkor el szoktunk mondani, hát látszik, a sok idő kimaradt. Olvasgassátok a srácok blogjait, a strikeout.blog.hu-t, ami B, illetve a yankeekáza.blogspot.com-ot, ami DS oldala, valamint kövessétek a Yankees Hungary-t Facebookon, innen könnyen elérhető a Discord szerver is, ott is tudtok kontaktálni a többi Yankees szurkolóval, magyar Yankees szurkolóval, úgyhogy használjátok ezeket a felületeket, ezeken keresztül elérhetőek vagyunk mi is komment formájában, illetve hát YouTube, ezt is sokszor elmondtuk már, de nyugodtan kommenteljetek a YouTube alá is, például, hogy nektek hogy néz ki ez az általunk is összeállított lista. Így van. És hát köszönjük szépen akkor mindenkinek a figyelmet. Jelentkezünk belátható időn belül, hogyha minden jól megy, akkor lehet, hogy egy hét múlva körülbelül. Addigra túl leszünk az Arizona elleni szérián, illetve elképzelhető, hogy már elkezdődik a hazai mérkőzéseinknek a sora is a Toronto ellen. Köszönjük szépen mindenkinek, aki hallgat. Ez egy kedves széria lesz, nem? Az Arizona az egy kedves széria lesz, nem? Jaj, aranyosak? Aha. Na, menjetek aludni, jó cikát! Köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok, hajrá, Yankees! And here's a drive to left. It's mighty high. It's mighty far. And good night.